Hello, készítek egy videót az úgynevezett technikák és az elmei struktúrákról. Ez nem lesz egy kifejezetten műszaki vagy ilyen technikai előadás, csak szeretném, hogy tudjátok, hogy mi van, és akkor ezzel a gyógyulást, meg a fejlődést be tudjuk indítani. Ugye először vannak az érzelmek. Ebben van jó érzés, tudod, stb. Stb. És vannak negatív érzelmek. A negatív érzelem az azért van, mert valami konfliktusban állunk egyetemi törvényekkel, vagy konfliktusban állunk valamivel. Az isteni igazsággal, az isteni egyenességgel, és akkor ezt a negatív érzést, a félelmet, a szorongást, a haragot, a dűt, a fájdalmat, ezt tudod, ezt föl kell használni arra, hogy alá tudjunk menni, és megérteni az alatta lévő struktúrákat. Az alatta lévő struktúra az ugye, hogy hiedelmek. És ez a hiedelem, ez rengeteg van, több tízezer van, de most vegyünk egy olyat például, hogy egy egyszerűt. Ha te valakiről azt hiszed, hogy téged bántani fog, akkor te, ez egy hiedelem. Én azt hiszem, hogy ez az ember megbízhatatlan, bántani fog, akkor benned keletkezik egy úgynevezett szorongás. De mi van, ha ez nem igaz? És nagyon sokszor nem igaz. Tehát az érzelmeket, amit itt fönt termelünk, az hamisak. Van angolul egy előadásom, hogy az érzelmeid nem megbízhatóak. Ezért az ego az szeret ezt teljesen félre értelmezni. És ezért kell a hiedelemrendszerünket megismerni. Mint ahogy mondtam, valaki téged zavar, vagy valamit mond, akkor kérdezd meg az első kérdés, hogy ez mit jelent? Szorongás, vagy félelem, ez mit jelent? Hát azt, hogy, és akkor kimondod magadnak. És még mit jelent? Hát azt, hogy nem bízhatok benne, az a te bizalmatlanságod. És még mit jelent? Hát azt, hogy bántani fog. És az mit jelent? Hát azt, hogy nem vagyok biztonságban. Bum. A könyvemet, amit írtam, meg is mutatom egy pillanat. Itt vagyok. Ezt ugye először angolul írtam, 2015-ben, akkor lett bestseller, ez így néz ki. Mastering your mind. Rajta vagyok, hogy magyarul is kiadjuk, dolgozom rajta. Tehát higgyétek el, jó sok meló van. Ebben a könyvben leírom az elmének a hiedelem rendszerét. Ez egy úgynevezett egy nyelvezet. Tudod, mindig mondom, hogy van egy nyelvezet. És ez a precíz nyelvezet, ebbe például a hetedik fejezet, ebben az, hogy a biztonságérzet hiánya és a biztonságérzet félre magyarázata. Akkor ezt ugye a kedvesem, aki németül lefordított, tehát megvan németül is. Ha beszéltek németül, akkor ez elérhető az Amazonon, de mint említettem, megjelenik magyarul is. Tehát ez a hiedelemrendszer, ez be vitt minket egy nagyon erős csávába, csaptába, mert mi amit hiszünk, annak 98% az nem úgy van. Ezt most aztán lehet értelmezni, hát értelmes emberek vagytok, lehet értelmezni egy csomó féleképpen. De mikor például olyan olyan hiedelem, hogy minket nem szeretnek, az is egy hiedelem, hogy mi nem vagyunk szerethetőek, mi nem, ez nekünk nem jár. Ez mind hiedelem. És amíg ezek nincsenek semlegesítve, addig ők nyomják a maguk, hogy mondjam, ütemét, vagy a maguk energiáját, és úgy fogjuk magunkat érezni, hogy mi ezt hisszük. A hiedelmek alatt, ugye nagyon fontos, hogy precíz struktúrája van, vannak az úgynevezett töredezett hiedelmek. Itt vannak a úgynevezett részkonfliktusok. Ez abból jön, hogy már gyógyultunk egy kicsit, és felülmagyaráztuk a hiedelemnek ezt a részét. De hát tudod, hogy apa jó volt, tudod, hogy anyu is, tudod, szerette a beiglit, csak olyan a magyarázat, barabam, magyarázat. A magyarázat nem rossz, csak mivel legtöbben nem tudja, hogy kell az igazi hiedelmet meggyújtani, az ez széttöredezik és konfliktusossá válik. És ezt onnan fogod tudni, hogy picit igen, picit nem, ott is van, de nincs is, tudod, ez az ilyen, már megvan oldva, az ego erre mondja, hogy hú, megvan oldva. És nincs megoldva. Ez a konfliktusos réteg az elmében sokkal veszélyesebb, mint csak egy lineáris, bum, nem vagyok elég jó.
Tudod, meg ezt hiszem, sokkal rosszabb és veszélyesebb, amikor az ember azt mondja, hogy hát kicsit igen, de kicsit nem. Itt van megrekedve a világ, ebből lesz a skizofrénia, amikor már több ezer ilyen van. Oké. Tehát ez egy teljesen más réteg. És akkor itt jönnek az értékrend, ugyanebben a tartományban tartozik az értékrendbeli a konfliktusaink. Szeretnék, tudod, kirándulni, pénzt keresni, de. Amikor van egy olyan, hogy de, az itt van, konfliktus. Szeretnék, tudod, magánvállalkozó lenni, de. Gyerekem van, fizetni kell a számlákat, stb. Ez egy de, ez egy konfliktus az elmében. Nem csak egy persze, minden mögött ott van több, csak azért mondom, hogy ezért a legtöbb ember, mikor kilép mondjuk egy stabil munkával és magánvállalkozó lesz, akkor ugye neki kell a szabadság, de milyen jó volt az a megbízható fizú. Ez is egy konfliktus. Tele vagyunk ilyen konfliktusokkal. A legtöbb ember általában a lineáris hiedelmekre figyel, de a töredezettségére az elmének, ami azt szinte nagyon kevesen tudják. Ezeket hívják, hogy részek. Részek. Van olyan részterápia. És onnan tudjátok, hogy ez bennetek van, hogy eszméletlen dühösek vagytok. A düh az nem csak az árnyoldalunkból jön, hanem ezekből a ilyen fragmentált, vagy töredezett elmei struktúrákból. Jó? Egy kicsit ez, kicsit az. És az ember két világ között itt meg vagyunk rekedve, ezt szoroz meg ezerszel, nem csoda, hogy ilyen állapotban van az ember. A töredezettség alatt, az elme töredezettsége alatt ott vannak az árnyoldalaink. Mi az, amit magunkban nem szeretünk? Több tízezer van. A bunkó, a szemét, a ringyó, a gyilkos, stb. Stb. Ez mind ott van mindenkiben. És ezeket tudod, próbáljuk bújtatni, és mintha ilyen strandlabdákat próbálnánk a víz alatt itt tartani, hogy én nagyon jó fej vagyok, én nagyon jó fej vagyok, ne nézz ide, ne nézz. Mikor elfáradnak, az összes strandlabda így följön. Ezért réki az ember. Mert ahelyett, hogy meggyógyítani magát, és nem kéne a strandlabdákat szégyelni, tudod, próbáljuk, gürizünk, tudod, nyomjuk le, és anélkül nincs gyógyulás. Csak úgy van gyógyulás, ha a hiedelmédet semlegesíted, ezeket a töredezettségeket integrálod, az árnyoldalaidat integrálod, és akkor lent, egész alul ott van a gyógyulás, ott van a krisztusi tudatosság. Oké? Okay? Ezt szerettem volna mondani, tehát gyorsan, egy összefoglaló érzelmek, hiedelmek, töredezett hiedelmek és töredezett, elmei töredezettségek, árnyoldalak. Jó? Tehát ha ezt megtudjátok, vagy ezt látjátok, akkor beindul egy jó, egy konstruktív, igen, arra gondolok, konstruktív a gondolatmenet, és akkor tudjátok szépen már átlátni, hogy milyen irányba kell haladni. Oké, szervusztok, szép napot!